Nemrég megrendezésre került egy különleges esemény, ami pedig nem más, mint a Squid Game volt. Erre az eventre mindenki meg volt hívva a közösségünkből, szóval bárki tudott csatlakozni, és több mint 150 játékos összegyűlt, hogy eldöntsük, hogy ki lesz a legügyesebb, a legrátermettebb nézőnk. A szabályok nagyon egyszerűek, mindenkinek egy élete van, hogyha meghalsz, akkor teljesen kiestel a játékból, és összesen 3 különböző fordulót kell túlélni, ahol a játékosok képességeit teszteljük le, és a legvégén csak egy maradhat. Eredetileg ez egy anarchia szerveres 2v2 is élmény lett volna, azonban úgy döntöttünk az Ancients csapatával, hogy megszervezzük itt Magyarországon is, hogy ti is ki tudjátok próbálni. Mennyi játékos van itt fent, emberek? Ez a replay modell annyira jól fog kinézni, hogy az elképesztő. És akkor nézzük is a kihívásokat. Bemutatnám az első játékunkat, ami 2 szegmensből fog állni. Az első része egy 3D-s labirintus, aminek fel kell jutni a tetejére, azonban tartogat meglepetéseket. A második az pedig egy Mario Kart-szerű hajós verseny. Venni kell egy hajót, végigmenni ezen, nagyon vigyázzatok, hogy hol vannak lassítók és hol vannak gyorsító részek. Aki először az első játékos adag, aki lejut az aljára, az lesz az Ultimate Winner. Alright, és itt vannak a játékosok. Ready, go! Mi az Isten? Nézzetek már rá, mennyi ember, mint a hangyák. Oké, ki lesz az első, aki feljut a topra? Egyelőre szerintem Mark vezet. Milyen rossz, hogy van, ahol át kell ugrani, igen, tehát azért benne a nehezítés, hogy valahol át kell ugrani egyik helyről a másikra, nincs egy út, ami teljesen felvezet, hanem valahol konkrétan át kell ugrani az egyik részről a másikra, és úgy lehet szépen haladni a különböző utakra, tehát vannak ilyen zsákutcák is, és aki elvéti az ugrást, az leesik. Az leesik a legaljáig, vagy legalábbis lejjebb valamennyivel. Szóval hamarosan feljut az első játékosunk. Happy Boss átvette a vezetést, jól látom? Ja, ő van legfölül. De most gondban vannak, na most merre kell menni, mert ez egy zsákutca ajtó, nem? Ez lefelé vezet. Húha. Haha, ezzel visszafelé jutottak. Mégsem olyan egyszerű. Oké, szerintem megtalálták az újtat. Karib csirke áll most vezetésre, és igen, itt kint folytatódik a rész. Úgyhogy Karib csirke most az első. De hops, Happy Boss megtalált valami shortcutot. Úgyhogy feljutott a hajós részhez. Nézzük. Ő az első, aki bepattant a csónakba. És elindult lefelé. Nagyon szépen veszi a kanyarokat, nagyon szépen veszi. De szorosan a nyomában a többi játékos már itt érkezik is. Ablak! Látom ezeket a neveket. Oké, Ablak a másik játékos, és már indul is tovább. Hopp, igen, kicsit megcsúszott. Jó farolgatós. Igen. Rögtön Geri utána. Hú, Geri is kisiklott. Megpróbálja a shortcutot használni, nagyon jó. Ablaknak gondba van egyébként az irányítással. Mert Geri közben átvette a vezetést, és már halad is le. És szépen érkezik is a többi játékos. Most már óriási számba veszik ki a csónakokat előlük. Nézzétek, mennyi játékos. Feltólódnak, dugót csinálnak itt rögtön az elején. Azt a mindenit. Most érkezett meg a... Lehet, hogy valakinek nem is fog maradni csónak. Itt rendesen dugó lett az elején. Nagyon cseles, nagyon cseles. Érdekes egyébként, hogy mindenki a csónakot választott. Azt hittem, valaki megpróbálnak csónak nélkül is haladni. Hoppa, hóval tessék. Szépen belassítja őket. Hát azt nem sikerült kikerülni, pedig itt, hogyha egy jó kis oldalsó kerülés lenne, akkor azzal rengeteg időt tudnának nyerni. Haladnak is itt közben lefelé. A célegyenesbe érkeznek a játékosok, de hát nem mehet át mindenki, itt most már csak a limitek, csak az első beérkezők azok, akiké lehet a victory, és egy idő után bizony le lesz zárva a win. Itt minden egyes játékos száma meg van számolva. És tessék, bezáródott a victory. Most már egy másik út az, ami itt megnyílt. Arra tudnak már csak játékosaink tovább haladni. Vannak, akik azt mondják, hogy nem, én akkor sem csónakkal jövök, én inkább gyalog, lemegyek. Vannak, akik itt kiszálltak a csónakból, ezzel blokkádot képezve, és lezárva az utat a többiek előtt. Mi történik itt? Itt van, úgy látom, a Victory Group. Ők, akik az első fordulóját megnyerték a játéknak.
Szóval, itt van a második játékmód, ez lesz az, ahol használni kell a crafting skilleket. A cél az, hogy itt ebben a hangya farmszerű, stilizált világban az ember először fát szerezzen, aztán eszközöket craftoljon, és lejusson a legaljára. De közben lehet találni, hogyha esetleg nem nyíregyenesen az aljára mentek, elszorva értékesebbnél értékesebb érceket. Most nem nagyon akarom így nagyon megmutatni őket távolról, bár most megmutattam, szóval mindegy is. A lényeg az, hogy vannak dungeonok, és mondom, vannak még gyémántok is elrejtve valahová, plusz vas, meg ilyesmi, amivel erősebb cuccokat tudtok készíteni. Oké, szóval elindultak a játékosok, és elkezdődött a gyűjtögetés, nézzük, hogyan haladnak. Vannak, akik már a föld alatt vannak, és túrnak, és ásnak, és el is készült az első pickaxe. Na vajon, lávába fog-e menni? Úristen, micsoda ásási verseny kezdődött. Itt mintha össze is fogott volna egy-két játékos. Shit! Azt mondja, nem, te nem jó helyen vagy. És leütötték! Ez tényleg a Squid Game? Azt a rohadt! Ez tényleg a Squid Game? Vagy mi volt a Dungeon Chestben? Igen, azt szépen kilútolták. Ott jön egy újabb Minecartos rész. Nézzük, hogy mi van itt a Minecarton belül. Lesz benne egy pickaxe, kenyér és cucc. De az már valószínűleg nem kell a játékosnak, azt mondja. Szegény! Nagyon rossz helyre esett, bele a pókhálókba. És neki sincs más választása, csak lejutni oda a pókhálókba. Micsoda hátrány ez így. Vannak még elrejtett ládák, csak itt is. Ez vajon mi lehet ez az egy, ami itt van a föld alatt? Nem tudjuk meg. Amikor az NPC bányában egy PvP alakul ki. Aki először aki craftolt kardot az elején, az okos volt. Nem csak pickaxe-re van szükség. Gary azt gondolta, hogy jó, akkor én teljesen távol megyek mindenkitől. Inkább a szélével próbálkozok, ott is van egyébként a legvégén egy teljes rejtett láda. Most érkeznek le egyébként az első játékosok, és még itt is zajlik a PvP, azt a rohadt! Konkrétan a célegyenesben hullott el az illető, de még nem ment be a helyre. Be kell menni ide ezekbe a szobákba, és be kell lokkolni. Aki bemegy oda, az fogja tovább jönni a következő szintre. Különben kiesik. Oké, két játékos megvan. Valaki gyémántot talált. Csak nincs az a jó pickaxe. Szegény. Valakivel még összefutott. De Gary lett a győztes. Ennek a harcnak. Ezt a ládát is szépen kilútolta. Még van szabad hely, még be lehet jönni. Nem kell elsietni úgymond a dolgot, lehet ezt taktikával is csinálni. Ott jön ablak! Ablak! Én szurkolok neked! Vajon még beérsz? Gyerünk, ablak! Oké, szerintem megteltek a szobák. Bár még be tudnak menni? Nem, már mindig be van zárva. Hát vannak, akik késve érkeztek meg ehhez a szituhoz. Megvagyunk egyébként, akkor hivatalosan is bejelenthetjük, hogy megvagyunk ezzel a második körrel, második fordulóval. Maradt most már nagyon kevés játékos, és haladunk is tovább a következőre. Hát itt vagyunk. A végső leszámolás, ami egy Hunger Games lesz. Tehát a szabályok szerintem ismertek lehetnek mindenki számára. Van egy óriási arénánk, megint csak el kell mondjam, hogy ez alapból Survivorben épült. Szegény ablakot nem látom a nyerteseink között, mindjárt mutatom kik van. De! LOL! Kapott még egy extra plusz helyet. Mi az Isten? Ablak, tudjátok ki? Ő a chat választotja. Hogy itt vagytok élőben, ő a ti kiválaszthatatok, ő a protekciós, aki kapott plusz egy helyet. És elindult az event. Nézzük, kiszalad, de középre kiszalad a szélére. Azt a mindent. Micsoda jó építés. Senki nem élt a középső ládákkal, azt mondják, inkább kell rögtön a nehezebb. Nézzük meg például az End szigetet, mi van itt? Hogy szerzett blokkokat? Rejtélyt, csávó. Nézzük, miket talál ezekbe a ládákba. Jó, nagyon szép melvért, plusz húskaja, különböző eszközök. Megtértetek az első harcok. Közben Bence is becsatlakozott. Itt vannak a repülők, revelek, ezt meg senki nem hasznosította. A repülők, revelek tetején is vannak még ládák. Meg fog történni, bele a lábába, úristen, mi epik volt, mit talál benne, aranyalmát, vizet? Nem, egyiket sem, nem volt szerencséje. Bence itt sajnos kiejtett egy játékost. Kikelnek meg. Csalamádé még mindig él egyébként, de ezért már lootolva van. Oké, repülők, reveles cucc, kilútolva.
Ebbe is lesz egy aranypáncél. Nézzük az óceánbájomat. Aha. Van egy érzésem egyébként, hogy Riszti fogja ezt nyerni. Nagyon ügyesen tolja. Vajon ablak még él? Bencének durván erős cuccai lettek útközben. Azt érzem. Nézzek, víz alatti battle. Azt ezt így megcsináltak, itt még le is lehetett menni? Ez egy víz alatti labirintus, szerencsétlen, itt fog megfulladni. Ó, egy ajtó! Egy ajtót letett és van újra levegője. Ákos még mindig él, és valahogy lett egy haverja, itt a jegesmedve átjött abból a területből. Mindenki azt mondja, ablak, menj a bányába, ott van loot és nincs veszély. Meg kell nézzem, rátépézek. Él! Él! A bányában él, valahol itt lent. Szegénynek most kiadtam a pozícióját. Ó, közben Riszti valahogy megtalálta Ákost. Nagyon imádom. Nekem ő az én választottam, mert hogy ő megy és harcol. Ő megkergeti a többieket. Ez sikerült valahogy még sebezni is rá TNT-vel. Ott a pa is használd. Ákos és Riszti, hű, a gyémántboltával nehéz lesz felvenni a versenyt. Szegény Ákos menekülőre is fogta. És itt nagyon-nagyon mély szakadék. És meghalt, és meghalt, és meghalt, és meghalt, és most már ki tudja, lehet, hogy csak 2 játékos maradt életben. Ablak, mi a jó Istent művelsz itt? A nézők választottak, cuccok nélkül bástad magadat a földbe? Mi a terv? Nézzétek, mennyi spectator van itt. Ne, ablak! De, nézzek, hogy felnézett, megcsóvált a fejét, hogy kérlek, ne! Ablak, nincs kegyelem. Ablak, nagyon szeretünk. Nagyon kiszolgáltatott helyzetben vagy, ezt ugye tudod. De a helyzet az, hogy ennek a játéknak a győztese nem más, mint A.T. Riszti. GG emberek! Óriási GG. Ablak előtt a második helyzet. Nézzük, mennyi cucca volt! És nem tudta hasznosítani őket. Nagyon nagy díjat nem tűztünk ki ennek a végére, viszont az örökös fém és hírnév és Victory Royale minden az jár a győztesért. Így van, dropra ki is jött. Na, viszont ezzel még nincs vége. Azért nincsen vége, mert most jön még a második esély mindenkinek, hogy újraélethessen. Elkezdődik a Squid Game 2. Ez volt időrendi sorrendben először. Most viszont másodszorra vesszük, mert az előző az egy kicsit impozánsabb volt. Ez sem néz ki rosszul, nem azt mondom, de az volt úgymond a fő event. Tessék, Squid Game 2, ez, de jó Istenem, ez éve láttam ezeket a helyszíneket utoljára. Ez volt az az event, ahol én is kezdtem. Szóval a lényeg az, hogy a fáig kell eljutni emberek, és hamarosan kezd, és remélem a játékosok is összegyűltek. Nézzük csak, nézzük csak, nézzük csak. És megindultak játékosaink. Mi ez az orbitális mennyiség? Elképesztő. Nézzük ki melyik utat választja. Felülről, mint hogyha hangyáikat látnék. És ezen én is szaladtam. Egy évvel ezelőtt még ezen én is szaladtam. Ugyanígy, Survivorban. Aki látta a videót, annak lehet, hogy van valami kis előnye, mert akkor felkészülve tud részt venni ebben a labirintusban, de azért az annyira erősen vágva volt, hogy nincsen leszpoilerezve, attól függetlenül a megoldás. Pláne, hogy Beritonnal sem lehet végigmenni, ez megint csak érdekesség, mert aki Beritonnal beírja a végét, hogy oda el szeretne jutni, tehát egy automatikus parancs, amit lefuttat, hogy az ember végigmenjen, az itt meg fog akadni ezeknél az ajtóknál, és a pathfinding az nem működik. Aki pedig úgy akar csalni esetleg, hogy felül egy no-clippel felrepül ide, és megnézi felülről a falakat, hogy hű, hogyan lehetne végigmenni, azoknak pedig ilyen nehezítések vannak betéve, hogy bizonyos helyeken ilyen átkötések, hogy felülről úgy tűnjen, mintha itt fal lenne, de amúgy igazából ott át lehet menni. Szóval csalás biztosra igyekeztek megcsinálni már először is. Az első játékosuk, aki elérkezett viszont a nehéz puzzle-höz, nem más, mint Hirokin. Nagyon szépen veszi az akadályokat, ezek nagyon nehéz ugrások, direkt ilyen fejbeverős, nem baj, nem a lábába esett, még vissza tud menni. Fejbeverős ugrások is vannak minden. Létrás, kerítéses. Nézzük meg felülről a dolgot. Hogy néz ez ki? Minden részére egyenletesen szétoszva.
Kivétel ennél a parkörnél, mert itt nagyon sokan vannak még. Írjátok el, ha ezen túl vagytok, mert csak egyszerűbb lesz. Lehet, hogy egyébként most fognak megérkezni az első játékosok. Nézzétek, milyen közel volt már a cél. Milyen közel volt már a cél. De sajnos ez zsákutca. Vannak, akik balról indultak, ők szinte itt... Jaj, szegényke, Matyi. Nagyon sajnálom, Matyi. Körbe kell menned, a bal oldal az nem nyerő. És érkezett ide egy játékos. Camilla Cat, hogyha jól látom. Érkezik is itt lefelé, és vajon befoglalja az első helyet. Hát a 15-ösben megy bele, mindegy, a lényeg az, hogy valaki bemegy. Hiroki érkezett be másodiknek, érdekes, meg lett előző utolsó pillanatban. A lényeg az, hogy most már mind a kettőnek meg van bebiztosítva a helyük. Le ne álljatok azokról a pressure plate-ekről, mert hogyha benn vagytok azokban a szobákba, akkor bizony. Miért a 15-östől kezdtétek? Itt van amúgy az 1-es. Servus Hovex. Jaj, emlékszek a pillanatra, amikor én jöttem itt még el először, és én álltam ugyanitt be ezekben a szobákban. Nézzük, mennyi hely van még, Ákos, megint benn van Ákos, és Bence is szinte egyszerre jutnak tovább, ez kész csoda. Nézzük. Oké, és ezzel az utolsó játékos is bejutott. Le lettek zárva, szegények, na, nagyon sajnálom, itt most mindenki, aki itt ennél az utolsó pillanatnál csak egy másodperccel később érkezett be, pont mint ahogy a Tubin lehettünk volna, le kell gyilkolni őket. A következő event az itt fog megrendezésre kerülni. Itt vannak a szabályok. Juss el valamelyik Among Us figurához. Csak 2 nyertes lehet. PvP-zni és blokkokat törni. Bizony szabad. Ez egy skyblock-szerű aréna. Lehet mindent hasznosítani. Ahogy láthatjátok, tele van gyémántokkal. Tehát érdemes lemenni is esetleg, hogyha valaki PvP-zni szeretne, akkor a gyémántokat hasznosítani. Az is egy opció, hogyha valaki rögtön csak blokkokat farmol, és megpróbál átépíteni vagy a piros Among Us figurához, aminek be kell menni a belsejében, vagy a sárga Among Us figurához a túloldalnak, szintén be kell jutni a belsejében. Úgyhogy itt fognak jönni a játékosok. És elindult! Let's go, emberek! Valaki egy kőkarddal már neki is indult, azt mondja, ő le fogja gyilkolni már most itt az early game-ben a játékos társait. Bevallom egyébként, amikor én játszottam ezt, én is így estem ki. Pontosan ugyanígy. Fú, de kegyetlen. De a balta. A balta itt most erősebb volt, mint a kard. Vajon hány killje lehet amúgy itt a többieknek, például Bencének is. Van, akik azt mondják, hogy jó, én nem alulról fog köveket szerezni, én inkább megyek és szerzek fát. Úgy lesz nekem építőanyag át egészen az Among Us figurához. Senki nem kezdte még el viszont az építést abba az irányba. Kicsit így egymásra is vadásznak közben. Le kell néznem oda a lentre, hogy van esetleg valaki, aki gyémántért megy. Oké, 2 ember elindult a sárga Among Us figurához. Ezek közül Illusion Effect az, aki közelebb jár sokkal. De jó taktika, mert ő azt mondja, neki nincs elég építőanyaga, átkraftolt a slabek-ké, hát ha gyorsabban tud haladni. Vajon be tudja hozni? Ez most már csak az építésen múlik. Az utolsó pillanatban még lelökheti Illusion Effectet, ha elér odáig. Ez egészen... Oké, azt mondja, lecsípte, akkor inkább átmegyek oda hozzád. Viszont jól csinálta, mert a végén felépített, szóval nem tudja mégsem követni. Neki volt több építőanyaga. Illusion Effectnek ez már valószínűleg meg lesz. Már csak be kell jutnia és befoglalni a pontot. Step inside, és megnyerte. Oké, van egy nyertesünk. Közben Tommy indult a másik irányba. Ezt a részét nem nézték a játékosok, úgy látszik. És Tommynek lehet, hogy lesz itt egy free winje. Már ha nem érkezik meg még valaki, esetleg lent a bányákból. Bence elindult felé. Jaj, ne. Ez nagyon rossz lesz, hogyha ez itt most megtörténik. Közben ott még egymást kergetik ketten. Eljutottak hozzá. Úristen, nézzétek a versenyt. Úristen, vajon utoléri? Vajon meg lesz neki? Dami, le fogja lökni? Oké. És Tomi leugrott, hogy befiniselje, aki követi őt, és bebiztosítsa a helyét. Wow. Mi fordulat? Kérem szépen. Oké, Tomi, most már csak be kell jutnod az Among Us cuccba, oda beállni annak a belsejébe, és akkor ezzel secure-olva van a victory. Na, eljutottunk az utolsó eventünkhöz a mai nap. Ismételten egy PvP fog történni. A 2 megmaradt játékosunk összecsaphat bármit és bárhogyan lehet használni. Tubin belül még a hack klienseket is lehetett, itt most nyilván hack nélkül, de ezeket az eszközöket, amiket itt találtok bent, mind lehet használni ahhoz, hogy a másikat megszívassátok. Dobhattok rájuk Anvilt,
lelőhetitek íjjal, simán mehettek neki karddal is, beépíthetitek. A lényeg az, hogy meghalljon a másik. Le is lehet lökni, ki is lehet nyírni, meg is lehet alázni a másikat, fel is lehet gyújtani, porba is lehet tiporni, agyon is lehet sokkolni és mérgezni. Igazából ti válogatjátok meg a gyilkolásotok módszerét. A lényeg az, hogy egy ember maradjon. És aki itt ezt megnyeri, ő lesz a második felvonásunk győztesen. 150 játékosból ők jutottak tovább, és most már ez a kettőjük végső leszámolása fog megtörténni, amint vége a predictionnek itt Twitch-on. 3, 2, 1, let's go! Elindult a harc. Az végső összecsapás. Ki milyen taktikát alkalmaz ehhez? Imádom, hogy dinnyéből van. Ilyen jó kis vegyes blokkokból. Csak egy rossz mozdulat, és innen már az esés is lehet, hogy megöli a játékost. Keresik a fogásokat egymáson. Keresik, nem akarják elrontani. Rendesen izgulok, pedig nem is én játszok. Az szép! Megvolt az első ütés Tomitól. Ott a második is. Olyan megadja az időt neki, hogy híleljen? Szinte majdnem leesett. Oké, harmadik ütés, negyedik ütés. És megtörtént! Megcsúszott szegény! Megcsúszott, elég volt a knockback ahhoz, hogy leessen, és Tomi megcsinálta. Nagyon óvatos, nagyon taktikus játék volt, de megtörtént. És vége. GG! Mehetnek a predictionért a pontok, emberek. Micsoda harcot kaphattunk el itt élőben. Szóval, még egyszer nagyon nagy köszönet mindenkinek, aki itt volt a mai nap. Emberek, királyak vagytok, imádok mindenkit. Innen folytatjuk következőnek, és köszönöm szépen, hogy becsatlakoztatok hozzánk. Találkozunk holnap, vagy holnap után, valamikor hamarosan a napokban.